Tóth Barnával, a gimnázium igazgatójával arról beszélgettünk, hogy több továbbtanulási határidő is lezárult a nyolcadikosoknak és a végzősöknek. A nyolcadikosokkal nagyon nehéz volt kapcsolatban maradni a digitális oktatásban. Sok volt a bizonytalanság, mondta a szakember. Ennek ellenére a korábbi évekhez hasonló a jelentkezési létszám. A napokban érkeztek, és még mindig érkeznek, hiszen itt ugye egy postáradási határidőről van szó, és folyamatosan jönnek a jelentkezési lapok. Hála Istennek el tudom mondani, hogy körülbelül ugyanaz a nagyságrend, sőt még talán egy picivel jobb is a helyzet, az megérkezett hozzánk, mint ami eddig is. Úgyhogy amellett, hogy az a közvetlen kapcsolat, ami korábban megvolt az általános iskolákkal, most egy picikét sérült az ismert helyzet miatt, ez úgy néz ki, hogy nem befolyásolta a jelentkezések számát. A természettudományos tantárgyak talán a legnépszerűbbek, a matematika, fizika és a biológia, kémia tagozat, de a magyar történelem tagozatra is növekvő érdeklődés van. Továbbra is a természettudományos tantárgyak talán a legnépszerűbbek, azt lehet mondani. Tehát a matematika, fizika és a biológia, kémia tagozat. És amellett, hogy nincs még meg minden számszerű eredményünk, hiszen amint említettem, ez a napokban is folyik ezeknek a lapoknak a feldolgozása, de úgy látjuk, hogy a magyar történelem tagozatra továbbra is növekvő érdeklődés van, úgyhogy ennek szintén nagyon örülünk. A most érettségizők abba a furcsa állapotba kerültek, hogy már az előző tanévben is ők voltak azok, akik digitális oktatásban fejezték be az évet, és az idei tanévben is 8 hetet tudtak csak iskolába járni. A most érettségiző tanulók szintén nagyon nehéz helyzetben vannak, alapként megint csak muszáj ezt megemlíteni. Ők abban a furcsa állapotba kerültek, hogy már az előző tanévet is ők voltak azok, akik 11-esként digitális oktatási körülmények között fejezték be, az idei tanévben pedig tulajdonképpen egy 8 hetet tudtak iskolába járni. És akkor ezek után újra következett a digitális oktatási rend. Szoktam mondani, most is elmondom, hogy a jelenlegi helyzetben ez egy kiváló megoldás, és minden nehézségével együtt nagyon örülünk neki, hogy egyáltalán így legalább szóba állhatunk a tanítványainkkal. És nekik most két határidő is lezárult 15-ével, február 15-ével, egyrészt az érettségire való jelentkezés, amit ugye iskolai szinten intézünk. Ez a szokásos rendben, a szokásos tájékoztatással megtörtént, hiszen azért a közvetlen kapcsolat az megvan a diákjainkkal. A másik pedig, amit egyénenként intéznek, mi információkban tudunk nekik segítséget adni hozzá, az pedig a felsőoktatásba való jelentkezés. Én úgy gondolom, hogy ezen a téren is nagyjából az történt, ami jellemző ránk, ami szokott történni, hogy nagyon-nagy arányban jelentkeznek a tanítványaink a felsőoktatásba, egyetemekre, főiskolákra. A többiek szakmát tanulnak igazából, és ez a nagy arányú felsőoktatásba való jelentkezés pedig igen színes és nagyon széleskörű, és majd, hogy nem minden területét felöleli ennek a lehetőségnek. A digitális oktatás a humán tantárgyaknál, így a magyarnál, a történelemnél nem okoz akkora problémát, ott jobban működik az online óra, míg a természettudományos tárgyaknál, ami a refiben elég hangsúlyos, ott nagy szükség van a személyes találkozásokra, matematikából, fizikából, kémiából, biológiából, mert ezeket nagyon nehéz csak digitális körülmények között elsajátítani. A kormányzat mindig próbál segíteni bennünket abban, hogy milyen jogi lehetőségeket tudjunk megragadni. Kásler miniszter úrnak érkezett egy levele a hónap elején, ami arra bátorít bennünket, hogy ezeket a bizonyos konzultációs alkalmakat, amelyek egyébként a digitális oktatási rend ideje alatt rendelkezésre álltak, ezeket használjuk bátran arra, hogy kisebb csoportokban a végzős tanulókat legalább az érettségi tantárgyakból behívjuk, és mi ezzel szeretnénk élni. És meg is tettük mindezeket a dolgokat, és így az érettségi tantárgyakból van lehetőség személyes konzultációkra is, ami nagyon nagy változás a tavaszi állapotokhoz képest. Én azt mondom, hogy összességében a digitális oktatási rend talán a humán tantárgyaknál, tehát a magyarnál és a történelemnél nem okoz akkora problémát, ott jobban működik mondjuk egy online órának a lehetősége is, viszont a természettudományos tárgyaknál, ami nálunk azért egy elég hangsúlyos vonal,
ott nagyon nagy szükség van a személyes találkozásokra, tehát ezeket a, tehát a matematikát, a fizikát, a kémiát, a biológiát, ezt nagyon nehéz digitális körülmények között személyes találkozások nélkül művelni.